a forgatókönyvírásnak két iránya volt, amikor ezt elkezdtük a tavalyi évben az előkészületeket. Az egyik, az Veszprém megyéhez erősen kötődik, mégpedig a Művészetek Völgye faluját szerintem sokan ismerik Kapolcsot, de a Művészetek Völgye az nem csak Kapolcsból, hanem Taliándörökből, a szép időszakában Monostorapátiból, Vigánpetenből és még sok más településből is át. És ezt úgy hívják, ezt a környezetet, hogy Egervölgye, és létezett a 70-es években egy Egervölgye MGTS, egy termelőszövetkezet, a dörögdi rész is ide tartozott, és egyrészt a Taliándörögdön található, római katolikus plébánián található ősök házának, az 1945 és 89 közötti időszaknak a tárgyanyag gyűjteményében brigádnaplók is megtalálhatóak, többek között az Egervölgye MGTS eredeti brigádnaplói, másrészt pedig a szülővárosom az Alföldön Szenteshez kötődően nem régen forgattunk egy játékfilmet, a Szentesi Tóth József Színház felújításánál, és emellett létezett egy Petőfi szálló és étterem. Ennek az előző forgatásnak az ideje alatt a Szentesi Petőfi szálló Petőfi Szocialista Brigádjának a brigádnaplóját elhozták nekünk, és mivel, ahogy említettem, hogy én ottani születésű vagyok, a brigádnapló ott is az 1970 és 89 közötti időszakhoz kapcsolódott, ahhoz a korszakhoz, ami nekünk a gyermekkorunkat, vagy a fiatal felnőtt létezést jelentette, beleértve a diszkókkal, cukrászdákkal és mindennel, ami akkor egy befogadó városban lehetett. És innentől kezdődött el a munka, mert ez a film címéből adódóan létezik egy brigádnapló, annak a brigádnak a története, akiket a filmben látunk. Ez egy étteremnek a konyhája, vagy konyhásai, szakácsai, kisegítői és egy cukrászda. Ez az alapséma volt az, amit próbáltunk arra felhasználni, hogy a közösségi létezés, a túlélés, a megoldási lehetőség, a félelmek, a vágyak, az együvé tartozás, ezeket a mondjuk úgy, hogy alapfogalmakat egy szatíra formájában körbejárjuk. És régebben sokszor mondták azt mások, hogy azok a filmek, amelyeket előtte készítettem, hogy ezek nagyon jó közösségi hangulatú munkák voltak. Én azt hiszem, hogy most is érvényes erre a történetre, de ez nem azt jelentette, hogy a forgatókönyv nem egy nagy, hosszú, szoros munkával létrehozott kotta. Tehát, hogy nem csak szórakoztunk egy vidéki helyszínen, ahol találtunk konyhát, hanem ez egy nagyon-nagyon megfeszített munkával előkészített és létrehozott történet. Ugyanakkor pedig azt mondom, hogy könnyű volt dolgozni, mert Revicki Gábor, Szarvas József, Györgyi Anna, Kautsky Armand, Bede Róbert, Vida Péter, Fábri Sándor, Zelei Gábor Szolnokról, és még nagyon sokan segítettek mindebbe. Tehát ezek az emberekkel öröm volt dolgozni. Nemes Orsolya volt a forgatókönyvírótárs, és végig az egész munkálatokban a társalkotó. Amikor elterveztétek megcsinálni ezt a filmet, és az elkészült alkotást megtekintettétek, mennyire voltatok megelégedve, mennyire jött vissza az a vásznon, amit szerettetek volna átadni? Valószínűsíthetőleg, hogy minden alkotó, aki nagy odaadással végzi a munkáját, az amikor megszületik valami, akkor sokszor elégedetlen, és azért itt se voltak egyszerűek a forgatás fizikai körülményei. Azt még elfelejtettem mondani, hogy ha megelégedettségről beszélünk, hogy természetesen Veszprém megyében, Taliándörögdön és Kiscsősz településen is forgattunk,
Tehát a film jelen időben zajló szála, az Kiscsőszfaluban, Kovács Norbert cimbi településén és az ottani helytörténeti, néprajzi helyszínen is forgott. Tehát ha azt mondom, hogy nagyon meg vagyok elégedve, akkor azért, mert az üzenetet fontosnak tartottuk. Ez nem egy múltba révedés, hanem szerintem nagyon is aktuális üzenete van a filmnek, az emberi kapcsolatokról, az élethelyzetekről, és mivel ez meg tudott valósulni, onnantól kezdve azt mondom, hogy nincs sok az elégedetlenségre, hogyha mondjuk nem egy klasszikus jelmeztervezős, nagy díszletes, sok világosító, sok más személyzetet felvonultató filmről beszélünk. Tettük a dolgunkat, és én annak nagyon örülök, hogy most itt vagyunk például a Pápavárosában, és ma például itt megnézhetik a nézők ezt a filmet. Uh-huh. A célközönség az inkább az 50 pluszos korosztály, vagy ez szól a fiataloknak is? Az volt az érdekes, hogy amiről elkezdtünk üzeneteket létrehozni, én azt gondoltam, hogy csak az a korosztály fogja érteni, aki 1989 előtt is már jelen volt, és volt több olyan vetítésünk, ahol 20 év körüli, vagy nagyon fiatal korosztály is ott volt a kis településeken, mert hogy falvakba járunk vetíteni, és én úgy láttam, hogy aki nyitott egy olyan fajta filmre, ahol egy picit gondolkodni kell, nem csak az idős korosztályt szólítja meg. Tehát, hogy abszolút az én sejtésem szerint nézhető a fiatalok és a középkorosztály számára is a film. Nyilván azt el kell tudni fogadni, hogy ez nem egy X-Men, vagy nem egy, nem tudom én, egy akciófilm, hanem egy olyan munka, ahol figyelni kell az áthallásokra, a kelet-európai üzenetekre. Uh-huh. Milyen a fogadtatása eddig a filmnek? Milyen visszajelzéseket kaptatok? Például Kisapáti településen, vagy Mindszentkállán, vagy Orosházán, Szentesen, Szigetváron, ahol vetítettünk, nem véletlenül a vidéki helyszíneket mondom, mindenütt nagyon hálás volt a közönség, és mivel ebben van egy Petőfihez kapcsolódó vonal is ebben a filmben, hiszen Szendrei Ignác, Szendrei Júlia édesapja az ott volt intéző a közelben. A Petőfi vonulat kapcsán mi tudatosan azt szerettük volna megtenni, hogy mint Petőfiék egy vándor szekérrel kifejezetten a vidéki közönséget szeretnénk megszólítani, elmenni hozzájuk falvakba, akár a tanyavilágba. És ahol eddig voltunk, ott mindenütt nagy szeretettel fogadták a filmet. Csatáron túl? És szeptembertől tervezzük, hogy Székelyföldre, de nem csak Székelyföldre, akár Románia déli területei felé is elindulunk. Szeretnénk erre egy programot létrehozni, de ugyanúgy tervezzük, hogy a felvidék, tehát Szlovákia, Dunaszerdahely környéke, vagy Szlovénia, Horvátország, Szerbia felé is szeretnénk elmenni ebből a filmmel.